a műsorunknak. Az, hogy mennyire van köze az előadáshoz, másodperceken belül kiderül. Következzen a pillangó hatás. Kedves nézőink! Hadd kalauzoljuk el önöket a Velencei Bence-hegyen elterülő esőerdő mélyére, ahol megfigyelhetjük a vastagfarkú, burgonyagyötrő, fémzöld, házigyapjas pillangó átalakulását hernyóállapotból egy gyönyörű kifejlett egyedén. Csodáljuk meg csillogó, bordó páncélját, melyen megcsillan a napfény. És már itt is van, nézzék a kecses lábak mozgását, és az összehangolt léptek moraját. Ennél csodálatosabbat el sem tudnék képzelni. Nézzék ezt a test hullámzást, ezt a gyönyörű állatot. Ez a dinamika, kedves nézők, ez a dinamika. No csak, mi történik itt? Az események nem várt fordulatot vesznek. Egy olyan ritka eseménynek lehetünk szemtanúi, mely csak egy szakavatott szem számára látható. Gyönyörű búgócsigaszerű alakzatot vesz fel, mely biztonságot nyújt a legnagyobb természetes ellensége ellen, ami nem lehet más, csak az orosz kartszárnyú, közönséges bankivatyú. A báb leválása után, ami hamarosan bekövetkezik, előbukkan a kifejlett egyed. Nézzék, ahogy bontogatja szárnyat. De rájön, hogy szárnya is semmire sem jó. Ezért saját lábán hagyja el a felvétel színhelyét.